Talán a másik legfőbb pontja az angol programomnak, vagy amiért én oktatom az angol nyelvet, vagy át tudom adni az angol nyelvtani rész teljes megértéssel, mivel én bejártam nem csak a világot, hanem ugye nyelveket is tanultam, de igazából én nem csak egy oktató nézőpontjából nézem, hanem egy tanuló nézőpontjából is nézem, ami teljesen megváltoztatja a dolgot. Mert tudod, a tanárok vagy az oktatók a nyelviskolában a legtöbbször ugyebár mit csinálnak ők, leadják a tananyagot, ott van eléjük, felolvassák, ugye mind nyelvtani szakszavakra van ez épülve, de erről később beszélni fogok, de leadja az anyagot, felolvassa, megkapja a fizetését és elmegy haza. De tudod, mikor van egy olyan oktató, nem csak szeretettel a szívében tanít, de a tanuló érdekét nézi, sőt, átment ezen az egész folyamaton, hogy úgy mondjam, éveken keresztül, és ezt azért mondom, mert én 4 évig annak idején nagyon-nagyon kínlódtam azzal, hogy megtanuljam az angol nyelvet, mert ugye rossz módszeren keresztül oktatják. És én is tudom, tehát én nem csak oktató nézőpontjából nézem ezt az egészet, hanem elsősorban az, hogy a tanuló nézőpontját nézem, azért is, mert tudom, hogy mi az, amin a tanuló átmegy, milyen akadályokon, mi az, amit nem tud értelmezni, mi az, ami teljesen érthetetlen és nem lehet alkalmazni. És ezért lettem híres, hogy én talán, én vagyok, nem is tudom, az első a világon, de én vagyok egyik olyan magyar, mást amúgy én nem ismerek, vagy nem tudok, aki megírt egy olyan programot, ami teljes megértésre alapszik,